Sziasztok! Szeretném ezt a kis kompozíciót megmutatni már csak azért is, mert tavasz van, és leginkább olyan gondolataim vannak vele kapcsolatban, hogy a frézia az egy nagyon populáris kis virág, de nem olyan könnyű vele dolgozni. Alapjában nem tartozik ugye az olcsó virágok közé, és az mindig egy szempont lenne, amikor eladásra készítesz valamit, hogy igen, azért a pénzért ez azért mutasson is valamit. Tehát az apró kis virágaival vagy nagyon sok kerítést kíván, ugye, vagy valami nagy ötletet. Hát ez sem egy nagy ötlet, és alapjában nem egy olcsó kompozíció, mert benne van a 10 szál frézia, és benne van 10% csudaszép harangláb, akvilégia, és ugye ebből állt össze a kompozíció, és hogyha ezt beárazom, elég tisztességes kis ára lesz, de azért aki el tudja azt fogadni, hogy a szépsége az fontosabb, mint a mérete, akkor azoknak szerintem lehet ez egy kedves kompozíció.